Köszönöm szépen. Hölgyeim, és uraim, hát kezdem azzal, hogy nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetek és előadást tarthatok. Amikor az ember már több mint 10 000 előadást tart, még akkor is izgul. Egyszerűen én nem előadást szeretnék tartani, gondolatokat szeretnék felébreszteni, gondolatokat szeretnék, ha cserélnék, és majd az előadás után, vagy ha közben is valakinek kérdése van, nyugodtan tegye föl a kérdését. És amikor Bodrogai Ferenc barátom, nyugodtan én annak vallom, azt mondta, jöjjek el, ismerve őt, életem egyik nagy értéke, és én bárhova elmegyek, bármikor, ha ő hív. Eljöttem, és amiről beszélünk ma, ez a táplálkozás és az egészség kapcsolata. Nagyon lényeges, amit itt látnak az ábrán, Seneca, aki Nero tanítója volt, 1000 évvel ezelőtt azt mondja, hogy egyetlen helyes gondolat megfordíthatja a sorsod. Tehát ha a mai előadásból egy pici megmarad, akkor már teszünk az egészségünkért. Ugyanis a probléma ott van, hogy ma tovább élünk, mint 40-50 éve. 40-50 éve az átlagos emberi életkor, az körülbelül 60-65 év volt, ma 75 év átlagban, de nem egészségesebben élünk, mint valaha. A tudomány rengeteget tud. Tudjuk a hogyanra a választ, de a miértre nem. És itt van az igazi nagy probléma. Az igazi probléma ott van, hogy a világnak ma vannak problémái. A legnagyobb probléma, és véleményem szerint a legnagyobb érték, az az emberi egészség. Seneca szintén azt mondja, hogy a halál az törvény, és nem büntetés. Kérem, ezt jegyezzék meg. Ez az emberi élet alapja. Jön, de nem mindegy, hogy mikor, és milyen körülmények között. Einstein erre azt mondja, hogy az ördög lelkiismeretesen számolja ki éveinket. Sokféle mondás van erről, de egy dolog biztos, hogy a korral az életminőségünk romlik, jönnek a betegségek, és bekövetkezik a halál. Na most mi a halál? Erről rengeteg vita volt. Az egyik legértékesebb gondolat talán az, hogy a halál az egy olyan állapot, amikor az ember többé-kevésbé egyedül átmegy a végtelenbe és az emlékek birodalmába. Hát, de ez ne következzék be minél előbb. Tehát nagyon lényeges, 3 faktorunk van, ami ezt a folyamatot meghatározza, a táplálkozásunk, az öröklött genetikai tulajdonságaink, az életmódunk, az életstílusunk, és bizony vannak környezetszennyező, környezeti hatások is. Ennek a 3-nak az együttese adja meg azt, hogy nincs örök élet. Nincs örök élet, de ma a világnak az egyik legnagyobb problémája, hogy olyan tendenciák vannak, és például olyan jóslat van 2030-ra, hogy a rák, a szív- érrendszeri betegségek rendkívül nagymértékű növekedését jósolják. Meglepő, a legújabb jóslat 2040-re a jelenlegi állapothoz képest 50%-kal jósolja a rákos megbetegedések növekedését. Ez egy hihetetlen nagy szám. Tehát ez azt jelenti, hogy a világnak ma a legnagyobb kihívása, hogy gyógyítsunk a hagyományos terápiával, vagy megelőzzük a betegséget. A fejlett országokban, például az Egyesült Államokban ez az arány 80-20-hoz. 80 terápia, 20 a megelőzés. Az EU fejlett országaiban 90-10-hez. Hát nálunk nagyon alacsony a megelőzésnek a számértéke még, tehát ezért kell nekünk tenni. Tehát nagyon lényeges dolog az, hogy a megelőzésnek 3 szintje van. Az első szint, hogy megelőzzük a betegségeket. Odafigyelő táplálkozással, életmóddal, fenntartsuk a jó érzést, fenntartsuk az egészségi állapotunkat a környezeti változások ellenére. Ez az alap. A második szinten tulajdonképpen korai szűréssel csökkentsük bizonyos kórképek betegségét. Tehát kérem, már eleve lehet ajánlani, hogy aki 45 fölött van,
főleg ha nő, menjen el szűrésre, az életét fogja megmenteni, tehát ez egy rendkívül fontos dolog. És a harmadik szint, amikor már kialakul egy betegség, ennek a befolyásolásáról van szó. Na most, ma sajnos az egészségügy nem csak nálunk, máshol is betegségorientált. Tehát ez az, és betegorientált. Az orvos sajnos ma tisztelet a kivételnek, de a betegben érdekelt. Hát miért nem az egészséges után kapja a fizetését? Szokták ezt kérdezni. Jó kérdés. Nemrég 2013-ban teszi közé az amerikai kormányzat, hogy az egészségügy ma betegség és nem egészségkezelő rendszer, ezt nem mi mondjuk ők. Az az Amerika, ahol ma az egészségügyi költségvetés 12.800 milliárd dollár, forintba ki se lehet számolni, ennyi volt 2014-ben, egy horribilis összegről van szó. Tehát ma a gyógyszeripar igen nagy problémában van. A gyógyszeriparnak a célja, ezt megint nem így mondom, egy amerikai szenátor mondja, hogy a gyógyszeripari célja a betegségekből pénzt csinálni. A gyógyszeriparnak piacbővítéshez meg kell tartani a jelenlegi betegségeket, új betegségeket kell találni a gyógyszereinek. A betegség megelőzése sérti a gyógyszeripar érdekeit. Ezt nem így mondom. Kérem, mit gondolnak? Mennyi ma egy új gyógyszer kifejlesztési költsége? Dollárba és időtartamba. Dollárba 10 milliárd dollár, időtartamba 25 év. Alig van új gyógyszer. Pontosan emiatt, tehát ez azt jelenti, hogy a megoldás onnan jön, amit már Edison megmondott. Edison azt mondja, hogy a jövő doktora nem orvosságot fog adni, hanem megtanítja a páciensei testük karbantartására, helyes táplálkozásra, a betegségek felismerésére, megelőzésére, és a terápia akkor működik, ha tudományosan megalapozott, hatékony és biztonságos. 150 éven ezelőtt mondta ezt a dolgot Edison, és tökéletesen működik. Tehát ma a hagyományos terápia mellett, amire mindig szükség lesz, megjelenik az egészségtudatos táplálkozáson és életmódon alapuló kiegészítő terápia. És a hagyományos terápia meg a kiegészítő terápia egységét nevezzük integrált terápiának. A világ ebbe az irányba megy. Ha akarjuk, ha nem. Ez a jelennek már a megjelent formája, de ez a jövő. Tehát magyarul ez azt jelenti, hogy vannak egészségőreink, az élelmiszer, a víz, amiről beszél majd Darabos János barátom, az oxigén, az életmód, a mozgás, a sport, és van bizony egy dolog, amit Paracelsus, az orvoslás atya mondott, hogy az orvostudomány alapja a szeretet. Na, kérdezzék meg a körzeti orvosukat, hogy ismerje ezt a mondást. Fogadhatunk. De ez egy nagyon fontos dolog lenne pedig. Tehát a vízről beszélni fog nem sokára Darabos János barátom, viszont a lényeg a következő, amit én itt próbálok megint még előcsalni. Tehát az emberi egészség, ez egy nagyon fontos dolog, amit itt kérem jegyezzenek meg. Az emberi egészség egy nagy mértékben kontrollálható olyan ajándék, amiért egészségtudatosan tenni kell. Tehát az egészség az egy ajándék, amiért nekünk tenni kell. Most lépjünk. Pauling, Nobel-díjas Pauling, aki a Szentgyörgyi Albert egyik nagyon jó barátja volt, ő mondja azt, hogy az optimális táplálkozás a jövő orvossága. Menjünk tovább. Való igaz, hogy a táplálkozással el tudunk jutni a betegség, a halálhoz, de a betegségből táplálkozással vissza tudunk jutni az egészséges állapotba. Ebbe az ördögi körbe mozgunk. Háromféle táplálkozás van. A becsületes, jó magyar csülkös bableves, ami örömet ad, energiát szolgáltat. Van a második, a funkcionális táplálkozás, amikor olyan anyagokat fogyasztunk, kés, villa, hagyományos ételformába, amit normál táplálkozással vagy nem elegendő mennyiségben, vagy nem hasznosulóan fogyasztunk. És van a harmadik táplálkozás, a terápiás táplálkozás, amikor egy konkrét kórképben szenvedő beteg, például egy rákos beteg életminőségét lehet javítani táplálkozással. Ha megnézzük a világ országainak táplálkozási sorrendjét, ezt 2014. január 15-én tették közzé,
Itt a várható élettartam is szerepel meg nagyon sok szempont alapján. Legegészségesebben táplálkozik Hollandia, Svájc, Franciaország, az északi országok, Svédország, Dánia, Lengyelország 14., Egyesült Államok 21., Magyarország a 28. ebbe a sorrendbe, és a legérdekesebb ennek a vége, a sorrend legvégén Szaúd-Arábia, Jordánia, Dubaj, Kuvait, a világ leggazdagabb országai vannak. Náluk a várható élettartam 58 év. Megizélhetik a nagy gazdaságukat, ha csúnyát akarnék mondani, de ez azt jelenti, hogy náluk van a legtöbb szív- és érrendszeri beteg, a legtöbb elhízott, legtöbb cukorbeteg. Tehát el kell ezen gondolkozni, de menjünk, azért mi magyarok se dicsekedhetünk, mert ha a világ országainak a zsírfogyasztását nézzük, akkor Magyarország áll az utolsó helyen. Tehát volna itt még mit csinálni, menjünk tovább. Tehát ma a preventív orvosi megközelítés, ez azt jelenti, hogy a táplálkozásunknak nagyon fontos szerepe van a különféle betegségek kezelésében. És ez nagyon-nagyon fontos dolog, hogy a jól megválasztott táplálékösszetevők segíthetnek a betegségek megelőzésében, az életminőség javításában. Tehát az élelmiszer és tehát a növény, az egy csodálatos dolog, hiszen a ma ismert gyógyszereink nagyon nagy része növényi eredetű, vagy növényi alapanyagból indul ki. Tehát a növényből gyógyszert tudunk csinálni, abból betegségeket tudunk kezelni. De az élelmiszerben vannak olyan élelmiszer összetevők, ilyenek a rostok, a polifenolok, antioxidánsok, a zsírok, amelyeknek egészségi előnyei vannak. És az egészségi előny és a betegségkezelés együtt megjelenít egy részt a megelőzést. És ez a lényeg, hogy a táplálékaink hozzásegítenek kórképek megelőzéséhez. Az élelmiszer és a gyógyszer közé hidak épültek be. Ma számos ilyen híd létezik. Az egyik az élelmiszerekben jelenlévő gyógyhatású táplálékalkotók. Lásd például, ha valaki a narancslevet veszi elő, a narancslé igen magas C-vitamin tartalmú. Ez élelmiszernek minősül. De ha a narancsléből kiveszem a C-vitamint, az már gyógyszernek is minősül, mert a skorbutot kezelhetem vele. Tehát attól függ, mire használom. Tehát vannak a funkcionális élelmiszerek, amelyekről még lesz szó, vannak a táplálékaink kiegészítői, újabban megjelentek a tervezett ételek, az orvosi ételek, tehát különféle hidak jelennek meg az élelmiszer és a gyógyszerek között. Na most, menjünk tovább. Nagyon lényeges az, hogy az emberi test magát gyógyítja, és ez a táplálkozás adja az alapanyagokat, a forrásokat. Menjünk tovább. Ma tulajdonképpen a tápanyagaink két nagy csoportra oszthatók. Vannak létfontosságú, energiát adó tápanyag összetevők, ezeket nevezzük makro összetevőknek, ilyen a víz, az oxigén, a fehérjék, a szénhidrátok, a zsírok, és vannak a mikroenergiát nem adó összetevők, a vitaminok, az elemek, nyomelemek, tehát nagyon-nagyon sokféle anyagot kell fölvennünk táplálkozásunk révén. Kérem a következőt. Nagyon lényeges az, hogy az embernek a napi táplálkozásával körülbelül 5000 féle anyagot kell naponta fölvenni. Ha megszakadunk, se tudjuk ezt ma már megcsinálni. Hogy miért, erről mindjárt szó lesz. De nem minden egészségi problémát tudunk elkerülni, de sok lehetőségünk van egészségünk kontrolljára, több, mint sokan gondolnánk. Tehát a jó minőségű élelmiszerek, élelmiszer alapanyagok, egészségünk döntő meghatározói, védői. De már itt előre bocsájtom, az alapanyag nem elég, kell a technológia is. Mert ha van egy csodálatos bio-élelmiszerem, nekiesek magyar szokás szerint például egy bio-brokkolit, víz, lábas, 1 órás rotyogtatás, 5 perc múlva minden tönkre megy benne. Tehát az jó alapanyag, jó minőségű alapanyaghoz oda kell tenni az egészségtudatos elkészítést, a megfelelő technológiát is. Menjünk tovább. Na de, azt, hogy milyen sokat tudunk a táplálkozás és az egészségről, ezt nem mi fedezzük föl.
Nem csak mi. Elődeink már nagyon sokat tudtak erről. Kínaiak 3000 évvel ezelőtt kimondják, hogy az élelmiszer az én gyógyszerem. 3000 éve mondják ezt. Menjünk a következőre. Vagy szintén egy kínai mondás, hogy amikor egy ember beteg, a doktornak először a páciense táplálkozását és életmódját kell szabályozni. Ennél jobbat ma se tudunk mondani. Menjünk a következőre. Vagy itt van például ma a legegészségesebbnek a mediterrán táplálkozást tartjuk, olasz, görög, spanyol táplálkozást, és Platón ezt már leírja, hogy az egészséges ember táplálékának gabonákból, gyümölcsökből, hüvelyesekből, tejből, mézből, halból kell állni, plusz mértékletes borfogyasztás. Kérem, az alkoholt mértékletesen nem fogyasztó emberek, mint én is, nem iszok semmi alkoholt, -10 évvel rövidebb ideig élnek. Ez statisztika. És miért? Mert ki kell mosni a kukát, az ember máját. Abban rengeteg olyan anyag van, amit vízzel nem tudnak eltávolítani. Tehát az egy pohár vörösbor az egészséges. Hát innen indul az egész tudatos élelmiszer kutatásunk, mikor 1980 körül Bordeauxból, Franciaországban megfigyelik azt, istentelenül, egészségtelenül élnek, zsírosan esznek, alig van infarktus. Miért? Megisszák a fél liter, 1 liter vörös borukat. Hát innen indult az egész kérdés. De még a mediterrán táplálkozáshoz hadd mondjak valamit. Plutarchosz, nagy gondolkozó, azt mondja, hogy mi nem azért ülünk az asztalnál, hogy együnk, hanem azért ülünk, hogy együtt együnk. Tehát a táplálkozásnak van egy stresszoldó tulajdonsága, és stressz befolyásoló tulajdonsága, ami ma rendkívül fontos. A stressz rendkívül sokféle kórkép indításában, lefutásában szerepet játszik. Vagy itt van Paracelsus, szintén táplálékod legyen az egészséged. Menjünk tovább. Itt van egy másik, Wiesmann, 1670-ben, tehát jó pár száz évvel ezelőtt kimondja azt, hogy a rák egy táplálkozási hibából eredhet, és fölhívja a figyelmet a só és a húsítelek fogyasztásának csökkentésére, mint a rák megelőzés fontos eszköz. Hát ma is ez fújja a tudomány. Hát mit gondolnak, melyik országban van a legtöbb gyomorrákos és vastagbélrákos a világon? No? Az Egyesült Államokban és Új-Zélandon. Miért? Mert itt egy tisztességes étel 1 kiló marhahússal indul. És az abban lévő vas, a vérben lévő vas, pláne ha C-vitaminnal találkozik, rákkeltő. Tehát ezt már Wiesmann szépen régen megmondja nekünk, és itt vannak ezek a táplálkozási piramisok, ha fölmennek az internetre, rengeteg ilyet találnak, hogy ami alul szerepel, abból sokat, és hogy följebb megyünk, egyre kevesebbet fogyasztunk. Mi a baj ezekkel? Az a baj, hogy betarthatatlanok. 2 ok miatt. Amíg az ember fejében nincs egészségtudat, ez nem sokat ér. Plusz ennek vannak anyagi vonzatai is, természetesen. Menjünk tovább. Tehát egy élelmiszer, a táplálkozásunk megítélése, ez egy nagyon-nagyon nehéz kérdés, mert rengeteg tényező befolyásolja ezt, a betegségeink, a hírforrások, a média, marketing, vallás, politika, anyagi vonzatok, életkor, életciklus. Tehát nagyon nehéz megítélni a gyümölcsök, zöldségek egészségvédő hatásait. Óriási viták vannak erről. Menjünk tovább. A funkcionális élelmiszerek, miután ugye Magyarországon, hála Istennek, most megalakult a funkcionális élelmiszerlánc terméktanács, és ennek hála Istennek itt van lábatlan a központja, miután Feri az elnök ennek a tanácsnak. Most néhány gondolatot beszéljünk ezekről. Menjünk a következőre. A funkcionális élelmiszerek forgalma 1998-ban a Földön 10 milliárd dollár körül volt, 2002-ben 40 milliárd, 2013-ban 230 milliárd dollár. Tehát hihetetlen megy föl a funkcionális élelmiszerek piaca. Mi az oka? A tudományos megalapozottság, az egészségtudat fokozása, a fogyasztói csoportok igényei, a világ népességének sajnos az öregedése, és hát ugye ma már megfelelő képzés, tájékoztatás is hozzásegít, hogy ezeket az új dolgokat megismerjük. Lásd, most itt vagyunk. Nagyon sok hátráltató szemlélete van a funkcionális élelmiszereknek, a rossz egészségpolitikai szemlélet esetleg, az élelmiszer és a forgalmazók hagyományos szemlélete, bürokratikus jogi szabályozás, de azért tör erőre ez a terület, nem is kis mértékben.
Mit nevezünk funkcionális élelmiszernek? A funkcionális élelmiszer egy olyan természetes vagy feldolgozott élelmiszer, mely ismert biológiailag aktív összetevőket tartalmaz, melyek meghatározott mennyiségben, minőségben klinikailag bizonyított és dokumentált egészségi előnyökkel járnak, így ezek hozzájárulnak a modern kor betegségének megelőzéséhez, befolyásolásához, kezeléséhez. Ez a definíciója a funkcionális élelmiszereknek. Menjünk tovább. Tehát az Európai Unió ugyanígy fogalmaz, mint az előző, menjünk tovább. Nagyon lényeges, hogy a funkcionális élelmiszernek két funkciója van. Fokozzon, tehát fokozza a pozitív élettani hatásokat, fokozza a jó érzésünket, a wellness-t, és fokozza a szervezet vitalitását. Másrészt a funkcionális élelmiszer csökkentsen a negatív élettani hatásokat, a rizikófaktorokat és a külső toxikus hatásokat. Menjünk tovább. Tehát nagyon lényeges, hogy a funkcionális élelmiszerek fejlesztése azért az egy szürke terület, nagyon nehéz feladat. De én örülök, hogy innen elindult ez, és ez a munka megindult, tehát nagyon fontos, hogy a kapcsolat és a fejlődés a modellnek az alapja, tehát megbízható tudományos eredményekkel összhangban kell fejleszteni, kutatásfejlesztési orientált együttműködés az üzemek, a gyártók között, piacorientált együttműködés, a megfelelő piaci rész megtalálása, jó kommunikáció, és ma ez egyre inkább fejlődik, mert a nagy gyógyszeripari cégek is kezdenek ráállni ilyen jellegű élelmiszerek fejlesztésére. Menjünk tovább. Na most, mondhatja valaki, megeszem én naponta a gyümölcsöt, a zöldséget, akkor miért kell nekem funkcionális élelmiszer, vagy miért kell nekem táplálék kiegészítő? Hát nagyon sok szempontot lehet előhozni. Egyrészt vannak korfüggő tényezők. 60 fölött megváltozik a szervezet, energia háztartása, biokémiai folyamatai, tehát ilyenkor nagyon sok anyagból már nem elég az, amit 30 éves korunkban megettünk. Ott vannak a gyerekeknél, akik állandóan ki vannak téve az oxidációs folyamatoknak, erről majd lesz szó, mozognak. Váratlan élethelyzetek, stresszhelyzetek, környezeti, kémiai, munkahelyi hatások. Például nemrég olvastam egy megdöbbentő dolgot, hogy a legtöbb rákos megbetegedés a gumiiparban dolgozók körében van. A festékiparban dolgozók, nem? Kémiai hatásokról beszélünk, kérem. A másik alapprobléma. A napi ételeinknek ma más az összetétele, mint 20 évvel ezelőtt volt. Kérem, egyszerű dolog. 1960-ban, Szabolcsban, nemrég tavaly vizsgáltunk ilyen kérdéseket, ugyanarról a helyről vettünk Jonatán almát. 60-ban megnézték, 1960-ban ugyanezt. Ma az ugyanerről helyről származó Jonatán C-vitamin tartalma 70%-kal alacsonyabb, mint akkor volt. Tehát hiába mondom, hogy megeszem a kiló almát, annak a beltartalmi értéke és összetétele sajnos, gyors ipari termelés, műtrágyázás, elmentek ugye a szerves trágyák, jönnek a gyors ipari technológiák, tárolási folyamatok, hagyj ne részletezzem, tehát nem azonos, mint ami akkor volt. Nagyon lényeges, hogy a sportolók, azoknak nagyon oda kellene, vagy az erős fizikai munkát végzőknek, fokozottan oda kellene figyelni a táplálkozásukra, időjárás és egyéb tényezők is természetesen szerepet játszanak, tehát ma sajnos rá vagyunk kényszerítve az odafigyelő táplálkozási kiegészítésekre, de nagyon lényeges, hogy sem a funkcionális élelmiszerek, sem a táplálék kiegészítők nem gyógyszerek. Tehát ezekhez nem rendelhetünk a törvények szerint se az EU-ban, sehol a Földön gyógyhatást, tehát nem mondhatjuk azt, hogy a X termék gyógyítja a mellrákot, de egy jó minőségű, jó összetételű, olyan anyagokat tartalmazó termékre, amelyről tudja a tudomány azt, hogy befolyásolhatja a mell egészségét, arra mondhatjuk azt, hogy ez a termék fokozza a mell egészségét, vagy az egészséges működését. Tehát nagyon fontos, hogy ezek a termékek segítenek, fenntarthatnak, támogathatnak, hozzájárulhatnak, de a törvény szavaival természetesen mindig összhangba kell lennünk. Itt van az új egészségmodell, ez 2014-es egészségmodell. Mikor vagyunk egészségesek? Ha föltartjuk a savbázis egyensúlyt, a szervezet, majd erről lesz szó a következőkben a víz kapcsán, nagyon fontos a savas és bázikus egyensúly megtartása. Nagyon fontos
az úgynevezett oxidáció és az antioxidáns egyensúly biztosítása, a szöveteink egészségének biztosítása, a gyulladások minimumra való csökkentése, és nagyon fontos a kalcium szabad és egészséges egyensúlya. Erre nagyon fölhívom a figyelmet. Most divat az, egyre naponta látok rengeteg ilyen hirdetést, mondják, hogy edd a kalciumot, stb. Stb. Nagyon vigyázni kell, hogy milyen formájú kalciumról van szó, és milyen mennyiséget viszek be. Kérem, minden biológiai hatás mennyiség függő. Valaki megiszik 1 liter vizet, jól esik. Megiszik 20 litert, fölcsapja a talpát. Tehát a C-vitaminból például mennyi a napi egészséges mennyiség, amit ajánlott fogyasztani? Na, nem innen kezdem. Ki fedezte fel a C-vitamint? Na, ha nálam végeznek az egyetemen, akkor megbuknak. Ugyanis nem Szentgyörgyi fedezte fel a C-vitamint, ez egy magyar tévhit. Ő volt, aki a C-vitamin élettani hatásaiért kapta a Nobel-díjat. Sajnos őt átrázták az amerikai barátai, mert hamarabb leírták a C-vitamint, és őt ebből kihagyták. Tehát a napi C-vitamin mennyiség, az úgynevezett ajánlott napi mennyiség, ami hasznosul. Ez körülbelül nőknél 80, férfiaknál 100 mg per nap. A legfelsőbb C-vitamin mennyiség, amit egészségkárosodás nélkül lehet fogyasztani, az körülbelül 400-500 mg. Tehát ha önök bemennek a gyógyszertárba, vesznek egy 500 mg-os C-vitamin tablettát, bekapják a szájukon át, ennek csak 25 mg fog hasznosulni, annyi szívódik fel, a többi lebomlik. De ha megesznek 2 Jonatán almát héjával, akkor megvan a 100 mg. Tehát sose az a lényeg, hogy egy kiragadott összetevőt ragadunk ki a növényekből, gyümölcsökből, mert a gyümölcs, a zöldség, az a tányéron komplex, úgy együtt, ahogy ott van. Nem szabad soha kiragadni egyetlen összetevőt. Na, menjünk tovább. Mi volt az ember tragédiája? Na, ugye Madács megírja azt, de az ember igazi tragédiája az volt, amikor pár milliárd évvel ezelőtt az élet a vízből kijött a szárazföldre. Mert ekkor szembe találkozott az élet a napsugárzással, szembe találkozott az oxigénnel, és megjött a veszélyes barát, következő ábra, mert az oxigén az egy veszélyes barát. Ha nem légzünk, meghalunk. Ha légzünk, meghalunk. Hát ezért törekszünk meg. Az öregedés, lásd Seneca az elején, a halál az törvény és nem büntetés. Ugyanis a felvett oxigén 95%-a, na, akkor itt egy másik kérdés. Hogy vesszük fel az oxigént a szervezetünk? Az emberi szervezet? Igen, megbuktak. Megint. Mert légzéssel csak 1/3 vesszük föl. 2/3 kajával vesszük föl. Tehát az oxigén szükségletünk nagyobb része az a szervezetben, a táplálékainkból szabadul föl. Tehát ez azt jelenti, hogy a felvett oxigén 95%-a, ez az egészségünk alapja, de 5% félremegy, rosszul hasznosul, és hétköznapi nyelven ebből úgynevezett szabadgyökök, ilyen támadó formák képződnek, és ezek a támadó formák azok, amelyek a sejtjeinket megtámadva kórképeket idéznek elő, avagy az öregedésünket idézik elő. De ezek a reaktív formák, ezek még képződnek az ultraibolya sugárzás, napfény, radioaktív sugárzás hatására, környezetszennyezés hatására, de a legnagyobb forrása a bagó. Tehát itt van a probléma, hogy a dohányzásban korán sem az a veszélyes, amit régen mondtuk, hogy kátrány, papír, atúró. Egy cigaretta elszívása 10 a 14. darab ilyen szabad gyököt generál a tüdőnél. De akkor ne csodálkozzunk a tüdőrák kialakulásában. Na, menjünk tovább. Na most ezekre a szabad gyökökre, vagy ezekre a reaktív formákra szükség van a szervezetünknek, megfelelő mennyiségben, mert ezek a bizonyos reaktív formák, amik az oxigénből képződnek, ezekkel dolgozik az immunrendszerünk, ezzel öli meg a betolakodó baktériumokat. Ezzel gátol számos kóros sejti folyamatot. A baj akkor van, amikor ezeknek a mennyisége elszaporodik, és ezt a növekedést a védekező rendszerünk nem tudja lekezelni. Tehát van egy antioxidáns védekező rendszerünk, igen,
És ez a védekező rendszer, ez kétféle. Egyik, amit beviszünk táplálékkal, és ilyen például a C-vitamin, a vizes fázisban, vagy a zsíros fázisban az E-vitamin. De már itt előre bocsájtanám, hogy egy minimális mennyiségű, vagy egy megfelelő összetételű növényi zsírkeveréket fogyasztani kell, hogy az E-vitamin bekerüljön és hasznosuljon, mert egyébként nem fog hasznosulni. Tehát a táplálékkal nagyon sok olyan anyagot viszünk be, elemeket, nyomelemeket, szelént, cinket, mangánt, egyéb vegyületeket, amelyek majd a szervezetünkben enzimek és egyéb nagy molekulák felépítésére fordítódnak. Tehát az antioxidáns védekező rendszerünk az egy rendkívül bonyolult hálózat. Mai ismereteink szerint körülbelül 6000 tagja van. Csak amit ismerünk, még plusz egy nagy csomót nem ismerünk. Tehát ezért hülyeség, mikor kiragadunk egy dolgot, hogy edd a C-vitamint. Pláne ősszel, mikor jön a megfázás, vagy tavasszal, mert a C-vitaminnak az influenzához semmi köze nincs. Még a védelemhez sincs. Na jó, ebben most nem menjünk bele, de menjünk tovább. Tehát megy a mérkőzés a támadók, az oxidánsok, meg az antioxidánsok között. Egy óriási mérkőzésről van szó. Ha ez az egyensúly megvan, akkor egészségesek vagyunk, de ha fölborul, hogy az oxidációs folyamatok játszanak szerepet a szervezetünkben, bizony kórképek jönnek, és ezek a szervezetünk bármelyik pontján megjelennek, és ilyen folyamat az öregedés. Tehát az öregedés az törvény. De lassíthatjuk, ha jól működik az antioxidáns védekező rendszerünk. Mivel tudjuk ezt az egész folyamatot befolyásolni, következő ábra, az egyik legfontosabb dolog, hogy kerüljük, minimálisra csökkentsük a külső forrásokat. Dohányzás, töményalkohol, stressz, egészségtelen élelmiszerek, ez az elsődleges feladat. Mi a másodlagos feladat? A másodlagos feladat a gyümölcs, zöldség, rostos táplálkozás. Mindig emlékezzenek arra, hogy a szervezetedben lévő antioxidáns mennyiség arányos az élettartamoddal. Nem az a lényeg, mennyit lapátolsz be, alakíts ki a saját rendszeredet, és tartsd karba. Menjünk tovább. Na, itt van egy érdekes dolog. Az ember tragédiája, a férfiak tragédiája is a gyümölccsel kezdődött. Mert amikor Ádám a szerencsétlen átvette Évától az almát, akkor kezdődött a terror, szokták mondani, ami a mai napig tart. De menjünk tovább. De ez nem olyan egyszerű ügy volt, mert a következő képen Ádám már vakarja a fejét, hogy elhiggyem Évának, hogy mit akar ezzel az almával. Vagy a következő képen Ádám pepörög, szidja Évát, hogy ne beszélj nekem hülyeségeket, itt hagylak én téged. De a legalsó képen már látszik, megjön a család, győzött a nő, és amikor a nő vagy bármi probléma van, Ádám az Istennél a nőre hárítja a problémák okát, de amikor Ádám már nem tud talpra állni, akkor a nő is az Istenhez fordul és bemártja Ádámot. Tehát magyarul ez a mérkőzés megy. De a nagyon lényeges dolog az, sokszor fölteszik azt a kérdést, és megkérdezték tanítványaim, hogy miért van az, hogy a fában, növényekben van C-vitamin, az ember meg nem tud C-vitamint szintetizálni. Hát nagyon egyszerű a magyarázat. Mert a fa, a növény nem tudott elszaladni a környezeti hatások elől. Tehát amikor őt egy stressz éri, fény, bogarak, fertőzések, ő nem tud elkocogni, ő termel ellenük anyagot. Tehát a növényekben pontosan ez a csodálatos, hogy ők, a bennük lévő növényi anyagok nem azért vannak, hogy rajtunk segítsenek. Nem, ő magukat akarják segíteni, nekünk csak el kell lesni, hogy bennük mi van, és ebből mit tudunk felhasználni. Menjünk tovább. Fölmerül a kérdés, van-e analógia a gyümölcsök, zöldségek és az emberi szervek között? Menjünk az első képre. Nézzük meg. A dió 2 térrészből áll, ugyanolyan alakú, majdnem, mint az emberi agy, de nem ez a lényeg. A dió összetevői az agyban fejtik ki a hatásukat. Menjünk a következő ábrára. A bab. A bab alakja a vesével analóg, de a bab összetevői nagymértékben befolyásolják a vese működését, pozitív élettani hatásait. Vagy itt van a sárgarépa, szétvágjuk, a szem ugyanolyan konstrukciójú, de a sárgarépa
Karotin tartalma alapvetően fontos a látás szempontjából. Menjünk tovább. A szőlő alakja a szívével hasonló. Ugyanaz, de a szőlő összetevői a szívben fejtik ki döntően az élettani hatásukat. Menjünk tovább. Az avokádó. Az avokádó és az emberi méh analógok, de az avokádó összetevői nagy mértékben segítik a méh összehúzódását. Ez az érdekes az egészből. Menjünk tovább. Hát itt aztán vannak érdekesebbek, a női hátsó rész, a körte alma, férfi alkatrészek, menjünk tovább, articsóka és a nő, tehát a hallgatóim, menjünk tovább, gyűjtik ezeket a képeket. Egy a lényeg, a növények rengeteget tudnak. Fantasztikus sokat tudnak. De az egyik legfontosabb növényi anyagcsoport, amivel ma a tudomány nagyon sokat foglalkozik, ezek az úgynevezett flavonoidok vagy polifenolok. Hát ez egy magyar kutatási terület, hála Istennek, a világ ezt magyarnak ismeri el, Szegedről indul a biológiai kutatás, a Szentgyörgyi kezdte el. A Szentgyörgyi egyik tanítványa volt Gábor Miklós, aki ma is Szegeden él, Zemplén Géza a Műegyetemen volt, és nekem a főnökön volt Bognár Rezső, tehát gyakorlatilag ezek hihetetlen izgalmas, hihetetlen fontos terület, hiszen 1936-ban Szentgyörgyi leírja azt, hogy a C-vitamin skorbutellenes hatása piros paprika és citrom kivonattal fokozható. Hát tulajdonképpen ekkor indul meg az a kutatás, ami a mai napig intenzíven tart, hogy megértsük azt, hogy a gyümölcsök, zöldségeknek milyen összetevői vannak. Na most Szentgyörgyi még ezeket a növényekben lévő anyagokat, ezeket ő tulajdonképpen vitaminoknak tekintette, ma tudjuk, hogy ezek nem vitaminok, hanem hozzásegítenek bennünket az kódolt élettartamunk eléréséhez. Menjünk tovább. De nagyon lényeges, soha se egy anyagot ragadjunk ki kapszulába, tablettába, mert a komplex növényi formák fejtik ki igazi élettani hatásukat. Tehát nem az a lényeg, hogy mennyit viszünk be ezekből az antioxidánsokból, hanem mennyi hasznosul azokban, és milyen típusokat viszünk be. Kérem, a gyümölcsök mást biztosítanak számunkra, mint a zöldségek. Tehát a kettő együtt jó. Menjünk tovább. Tehát ezek az anyagok nagyon sokféle élettani hatással rendelkeznek. Ezek közül most nézzünk meg a következő ábrán még egyet. Kezdjünk el például a rákkal foglalkozni. Na ez az a betegség, ami volt, van és lesz. Az ókorban is volt rák. Az ókori Egyiptomban már 700 féle növényi anyagot használtak a rák ellen, csak nem ráknak nevezték. Sajnos, ahogy említettem, hihetetlen növekedés van prognosztizálva. Például nagyon érdekes az, hogy az Egyesült Államokban azok körében nagyon magas a rákos megbetegedések aránya, akik például Távol-Keletről, Japánból, Kínából, Indiából bevándoroltak az Egyesült Államokba. Új étkezési környezet, stressz környezet, meg amit akarok. Sajnos ez egy nagyon komoly probléma. A rák az egy időtől függő genetikai betegség. Tehát ha valakinek az édesanyja rákos volt, akkor ő örökölhet hiba forrásokat, ezért kell eljárni a rendszeres szűrésre, vagy tenni táplálkozással, hogy ez a hiba ne aktiválódjék. Menjünk tovább, mert az időtől függés például azt jelenti, hogy egy 1 cm-es tapintható melltumor a nőknél 5 év alatt alakul ki. 5 év múlva lesz orvosi tünet. El kell menni szűrésre, mert vannak ma már lehetőségeink. A táplálkozás döntő szerepet játszik. Nagyon fontos tehát a dohányzás, túlzott alkoholfogyasztás, nagyon fontos tehát a vörös húsok minimumra csökkentése, nagyon fontos, hogy ha alacsony a gyümölcs-zöldségfogyasztás, az is egy komoly rizikófaktor, nagyon lényeges a szűrés hiánya, és nagyon fontos a rossz omega zsírsav arány, erről majd beszélni fogunk még. Menjünk tovább. Tehát ma a hagyományos sebészeti kemosugár hormonterápiával és a kiegészítő terápiával ez a betegség igen jó valószínűséggel gyógyítható. Menjünk tovább. De nem akkor, amikor már itt vagyunk. Az elején, amikor a sejtünk megsérül, van egy javító rendszerünk, ami ezt a sérülést kijavítja. Tehát amikor megszületünk, bennünk vannak daganatos sejtek. De ha jól működik a javító rendszerünk, ezt észre se veszünk.
Tehát ebben a szakaszban itt van a szerepe a gyümölcs-zöldség alapú, a funkcionális ételeknek a fogyasztásának, mert amikor a sejt már lejjebb kerül a lejtőn, 4-5 év múlva, itt lesz orvosi tünet, jön a terápia, a kemo vagy sugárterápia, itt vitatkozhatunk, hogy mi viszi el esetleg a beteget, de amikor ez a ravasz képződmény rákötődik az érhálózatunkra, szóródik, jönnek az áttétek, utána az ördög vár bennünket a lejtő alján. Tehát itt a gyógyulás nagyon minimális valószínűségű. Menjünk tovább. Mivel tudunk segíteni a kiegyensúlyozott, harmonikus élettel, gondolkodásmóddal, az egészségtudatunk fejlesztésével, a megfelelő omega zsírsav aránnyal, erről majd még beszélni fogunk, a szűréssel, a pro- és prebiotikumokkal, erről is szó lesz. Tehát egy a lényeg, vannak lehetőségeink, és a táplálkozásunk ebben döntő szerepet játszik. Itt van az amerikai gyógyszer ellenőrző hatóság kijelentése, hogy ma már elegendő tudományos bizonyíték támasztja alá, hogy a gyümölcsben és zöldségben gazdag táplálkozás csökkenti a rák rizikóját. Kérem, amikor az amerikaiak ezt közzétették, tapsoltunk, mert végre elismerik, hogy a gyümölcs és zöldségfogyasztásnak valóban van preventív, megelőző szerepe. Ez ugyanazt jelenti, menjünk tovább. Itt van egy érdekes táblázat. Itt az Amerikai Egyesült Államok és Indiának 10 000 lakosra van feltüntetve a rákos megbetegedések és ebből a halálozások aránya. Például a mellrák az Egyesült Államokban 660, ebből 160 halálozás volt, Indiában 79, 41 a halálozás. A prostata férfiak vezető halálozási oka 690 USA, ebből 130 halálos, India 20, 9. Vagy ott van például a tüdőtumorok aránya. 660, 580 a halálos USA-ban, Indiában 38, 37. Vagy a legrohadtabb és a legkisebb gyógyulási valószínűségű rák, ugye a hasnyálmirigy rák, ez az Egyesült Államokban 108-103, Indiában 8-8. Miért van az, hogy Indiában ilyen alacsony a rákos megbetegedések aránya? Kérem, 1. gyümölcs-zöldségfogyasztás, és 3 fűszer van most az előtérbe, a kurkuma, a gyömbér és a fahéj. Ezekre nagyon fölhívom a figyelmet, mert ezekkel javíthatjuk életminőségünket. Menjünk tovább. Tehát nagyon lényeges az, itt van a 2012-es táplálkozási ajánlás rákos betegeknek, vagy terápia alatt élőknek. 4-5 alkalommal gyümölcs-zöldség fogyasztás naponta, de nem egy kiragadott összetevő, gyümölcs-zöldség tányéron, komplexen. Ez a lényeg. A másik, nagyon lényeges, hogy ne egyedi antioxidánsokat kiragadjunk, C-vitamint, ezt növényt tegyünk. Nagyon fontos dolog, hogy a vörös húsokat minimumra kell csökkenteni, viszont a fehérjefogyasztásunkat babfélékkel pótoljuk. Borsó, bab, lencse. A legjobb fehérje források tumoros betegeknek, vagy terápia alatt állók esetében. Tejet ne minimálisra fogyasztani, de nagyon lényeges az, hogy csökkentsük a zsírfelvételt, toljuk el a zsírfelvételi arányunkat az omega-3, omega-6 megfelelő arányába, erről majd beszélni fogunk még, és naponta meg kell inni a minimum 3 liter folyadékot. Egyébként is erre fölhívom a figyelmet, hogy 60 fölött a 3 liter folyadék, 3 liter víz folyadék létszükséglet. De a rák az egy nagyon sok komplex faktort magába foglaló dinamikus folyamat. Tehát soha se lesz egy olyan csoda lövedék, oda találok, azt elpusztítottam. A történelmünkben rengeteg ilyen van. Gondoljanak vissza az elmúlt 20 évre, hány csoda rákgyógyszer jelent meg Magyarországon. De Kossuth Lajos korában, 1848-ban Magyarországon 210 féle rákellenes anyag volt forgalomban. Apáca, pisi, denevér, vér, tehát ahol a tudomány megáll, a hülyítés jön. Gondoljanak bele, pár évvel ezelőtt önök hallhattak a celladámról, igaz? Egy német papírragasztó volt. Erről ennyit. A másik volt, a másik csodagyógyszer, kis alacsony bajszos bácsi csinálta, ma tisztességes termékek, lehet kapni a kereskedelembe őket. De ez a bácsi, aki ezt kitalálta, azzal kezdte, hogy ne egyetek sárga ételt, mert rákkeltő, ne hordjatok sárga ruhát, mert rákkeltő. Aztán jött a fia, egy gyógyszerész, tisztességes, becsületes termékeket csinált ebből. Vagy most tombol a B17 vitamin, erre fölhívom a figyelmet.
Ez egy keserű mandula, barackmag kivonat. Laetril néven van forgalomban. Valaki ezzel találkozik, meneküljön, mert ez az anyag 1985 óta be van tiltva a Földön. De ma is használják. Nemrég egy neves színművészt ezzel kezeltek, meg is halt. Tehát vigyázni kell, megy a hülyítés, megy a tombol a marhaság, tehát nagyon oda kell figyelni, hogy mivel dolgozunk. De egy dolog abszolút biztos. A kiegyensúlyozott lelki életnek alapvető szerepe van a rákos megbetegedések megelőzésében és befolyásolásában. Erre mindig emlékezzünk. Nagyon lényeges, hogy a metabolitikus szindrómák, az elhízásból adódó problémák, ez jön, tombol, szív-érrendszeri betegségek, magas vérnyomás, 2-es típusú diabétesz, ez mind-mind fokozottan az oxidatív stresszel, a rossz energia egyensúlyjal összefügg, de nagyon lényeges az, amit itt látnak, és ezt jegyezzék meg, az elhízás tünet, és nem kiváltó ok. Ez a lényeg. Az elhízottak 20%-a normális egészséges, míg a normális súlyok 40%-a szenved az előző metabolitikus problémákba. Tehát a gyümölcs-zöldségek, rostos táplálkozás nagy mértékben csökkentheti a metabolitikus szindróma rizikóját, tüneteit. Hát van választási lehetőségünk, mit választunk, gyorsételek, Coca-Cola, stb. Na menjünk tovább. A szív- és érrendszeri betegségek. A táplálkozási tényezők nagyon fontos szerepet játszanak benne, tehát az alacsony gyümölcs-zöldségfogyasztás, az alacsony sport-fizikai aktivitás, a dohányzás, a magas vérnyomás, a diabétesz, gyulladási markerek, pszichés tényezők, ez mind-mind hozzájárul. Hát ez a vezető halálozási ok sajnos a Földön. Menjünk tovább. Nagyon lényeges, hogy a szív- és érrendszeri betegségeknél első helyen szerepel a megfelelő omega-6, omega-3 arányú zsírsavak bevitele. Mit jelent ez? Ugye van egy hosszú szénlánc, képzeljék el, ez a zsírsav. Ennek a egyik végén itt van egy COOH csoport, másik végén egy szén. Ha innen számoljuk 1, 2, 3, tehát a harmadik szénatomtól elindul egy 2-s szén-szénkötés, ez az omega-3 zsírsav. Ha ez a 6. szénatomon indul, az az omega-6. Na most honnan jött elő ez a kérdés? Onnan jött elő ez a kérdés, hogy az eszkimók körében 10-15 évvel ezelőtt megfigyelik, hogy valóban nagyon alacsony a szív- és érrendszeri betegségek aránya. Magyarázat, sok halat esznek, innen jött a halolaj elmélet, egyetek halat, halolajat, stb. De azt nem mondja ez az elmélet, vagy nem mondta ez az elmélet, hogy az eszkimók között van a legtöbb szellemileg degenerált és öngyilkos. Mert köztük van. 9 hónapig sötétség, jön a maci a jéghidegbe, 10 hónapig összezárva az asszonnyal, stb. Tehát nagyon sok okra lehet visszavezetni ezeknek a degeneratív tulajdonságait. De ma a tudomány ott tart, hogy ez nem igaz, hogy az omega-3 zsírsavat egyétek. Az omega-6 és az omega-3 arányt kell biztosítani. Miben találnak ilyen olajat, és én őszintén mondom, hihetetlen örömömre szolgált, mikor Feritől kaptam egy olajat, amik őt gyártanak, ezt a bizonyos kendermagolajat, csíráztatott kendermagolajat, most adtam oda az eredményeit, és ez egy csodálatos omega-6 per omega-3 arányt biztosít, aminek nagyobbnak kell lenni, mint 3. Tehát nincs olyan növényi olaj, ami ezt tudja, kivétel a kendermag, a csíráztatott kendermagolaj ezt tudja, vagy olajkeverékek. A dióolaj is például nagyon jó összetételű ebből a szempontból. De itt se csak egyet kell kiragadni, hogy omega-3. Az omega-6 per omega-3 arány a döntő. Tehát nagyon fontos a magas gyümölcs-zöldség diófogyasztás, kevesebb sófogyasztás, szója, gránátalma, kakaófogyasztás. Kérem, ma az egyik legegészségesebb anyag a csokoládé. De nem a tejcsokoládé, mert abban semmi sincs. Csak a sötét csokoládé. Nagy mértékben fokozza az agyműködést, szív-érrendszeri betegségek ellen véd, de nem a tejcsokoládé. Menjünk tovább. Az immunrendszer. Kérem, ma azt szoktuk mondani, hogy a jól működő immunrendszer az egészségmegőrzésünk alapja. Az immunrendszer a legjobb orvos. Na, a mai modern orvostudomány ellenére
a mai ember immunrendszere sokkal gyengébb, mint a régieké. Én falun nőttem föl, Békés megyébe. Nagyanyám sokszor megpofozott, loptuk a zöldbarackot, sárosak voltunk, piszkosak voltunk. Az orvos csak akkor láttuk, amikor elbiciklizett előttünk. Ma a gyereket agyonmossuk, és a legnagyobb probléma, kicsit koszos be a mosógépbe. Pedig az ember az egy rendellenesen koszos környezetben alakult ki valaha. Amikor az 1800-as évek közepén megjelenik a mosószer, majd az 1940 körül az antibiotikumok, ez eljuttatott bennünket oda, hogy ma a világnak a legnagyobb problémája az nem az atombomba, a biológiai rezisztencia. Óriási probléma. Önök 20 évvel ezelőtt még nem hallottak a húsevő baktériumokról. Ma ha valakit műtenek, retteghet, hogy a kórházban nem kapja el meg ezt. Tehát ma vannak olyan baktériumtörzsek, amelyekkel nem tudunk mit kezdeni. Ezek a rezisztens baktériumtörzsek, és az igazi nagy probléma onnan jön, hogy az antibiotikumok túlzott fölírása ide juttatott bennünket. A másik, miért nem volt régen ez olyan óriási probléma, mint ma? Azért, mert kikerült az élelmiszer technológiával egy anyag az ételeinkből, az élesztő. Régen nagymama a kenyeret 8 óra alatt reggel sütötte. Ma fél óra alatt ekkorára fölfújjuk vegyszerekkel, de elment az élesztő. Menjünk a következő ábrába. És mi az élesztőnek, tehát itt a lényege, hogy ma például sokkal több ember hal meg minden évben bakteriális fertőzésektől, mint a mell, vastagbél, gyomorrák, hasnyálmirigy ráktól együttesen, mondja Paul Clayton, ez nekem egy jó barátom. Tehát nagyon lényeges az, hogy az orvostól nem lehet távozni antibiotikum nélkül. Ez egy nagyon rossz szemlélet. Valamelyik nap a magyar újságok írtak erről. Menjünk tovább. Miért fontos az élesztő? Még tovább menjünk. Az élesztőben volt egy olyan cukor, és ezt nevezzük béta-glükánnak, és ez a bizonyos cukorfajta, ami egy ilyen hosszú lánc, ez van benne a gabonamagvak korpájában is. De ez a hosszú cukorlánc a gabonafélékben egyenes. Az élesztőben hosszú lánc van, de hosszú elágazások vannak rajta. Ilyeket találunk a gyógygombák bizonyos típusaiban is. Miért fontos ez? A béta-glükán, menjünk tovább. Ennek az a szerepe egyrészt, hogy megjelöli a baktériumot, a kórokozót, körbekapja, és az immunrendszer innen tudja, hogy neki mit kell elpusztítani. Hát itt a legnagyobb probléma, nincs élesztő. A másik alapprobléma, hogy az élesztő az immunrendszerünk sejtes alkotóit, részeit fölaktiválják. És azok gyorsabban pusztítják el a dolgokat. Tehát ma az igazi jelszó az, hogy vissza az élesztőt a táplálkozásunkba, vagy vissza a béta-glükánt. Kérem, én minden nap megeszek, most is, ha hazamegyek éjfél körül, vagy éjfél után, egy ekkora sütő élesztőt, amit a boltban lehet kapni, azt a sárgát. Miért eszem meg? Mert én rákos voltam. 20 évvel ezelőtt, és ma itt vagyok 73 évesen, tehát én tudom, mit csinálok. Tehát ez azt jelenti, hogy az élesztőre nagyon fölhívom a figyelmet. Nagyon fontos, 2-es típusú diabéteseseknél segíti a sebgyógyulásokat, előnyösen fokozza a bőr víztartalmát, nagyon fontos őszi megfázásoknál. Együk a korpás teljes kiőrlésű kenyeret. Sokkal többet jelent, mint 5 féle antibiotikum beszedése. Menjünk tovább. Nagyon lényeges az, ami bár itt szó volt az elején, említették, Feri, Szabó Ferenc barátom, hogy a bél mikroflórája, tehát a tápcsatornánkban lévő baktériumállomány, ez az egyik legfontosabb egészségvédő rendszerünk, ugyanis ezek a baktériumok, ezek a laktobacilluszok, egyebek, ha ezek jól működnek, azt nevezzük normobiózisnak, ha ezek rosszul működnek, ez a diszbiózis. Na most, a baktériumokat nevezzük probiotikumoknak. De este, mikor betáncol a tévébe a tyúk, hogy egyétek a Danone joghurtot, nagyon fontos a Danone joghurt, mert hozza a probiotikumokat, csak azt nem mondja a tyúk, hogy adjatok a bacinak enni is, mert az megdöglik az a hülye 2 nap múlva. Tehát a baktériumoknak adni kell a prebiotikumokat, tehát a pro és a prebiotikumokat együtt nevezzük szimbiotikumoknak. Menjünk tovább. Mik ezek a probiotikumok? Hát Feri említette az előbb a csicsókát, ezt a burgonyaszerű kacskaringós anyagot, amikor én ugye Ferivel megismerkedtem, és megismertem az ő csicsóka kivonatán,
Valóban egy nagyon jó minőségű anyagról van szó, és például nálam a reggeli ma is az volt, hónap is remélem az lesz, egy közönséges pár joghurt, az a fehér, bele egy félmarék műzli, 2 kávéskanál csicsókapor, kis tej, megmelegítem, egyed. De rendkívül fontos ez, mert a baktériumállomány segíti az emésztésünket, és elpusztítja a ránk veszélyes baktériumokat. Tehát, ha jól működik a tápcsatornák baktériumrendszere, az az immunrendszerünk komplex részét jelenti. De nagyon lényeges egy másik dolog, hogy a bél és az agy között kapcsolat van. Ezt nevezzük bél-agy kommunikációnak, mert az emésztésünkkel, a tápcsatornánk, ha jól működik, nagyon sok olyan anyag jut az agyba, ami segíti az agyműködést. 60 fölött ez rendkívül fontos kérdés többek között. Elhagyjuk a kulcsunkat, stb. Erre oda kell figyelni. Menjünk tovább. A májbetegségek. Sajnos ezek egyre inkább jönnek. Én mindig azt szoktam mondani, hogy a máj egészségvédelme az egyik legfontosabb. A kukánk védelme. Fertőzések. A májsejtek tudják önmagukat regenerálni, de segíteni kell. És itt ma vannak májvédő növényeink, ilyen a márjatövis, itt van a gyömbér, a fűszer, amit az előbb említettünk, a zöldtea, a zeller, a fokhagyma, a kurkuma. Ez mind-mind hozzájárul a máj egészséges működéséhez. Sokszor emlegetjük, hogy a szervezet méregteleníti magát. Ez igaz, ha jól működik a rendszer. Mi oda tudunk besegíteni ezekkel, megfelelő ivóvízzel, majd erről János beszél, hogy a szervezet méregtelenítő folyamatai jól működjönek. Diabétes, sajnos ez jön, egyre inkább terjed. Nagyon fontos dolog, hogy az emberi agynak naponta 120-130 g cukorra van szükség. Tehát véletlenül se. A hölgyekre vonatkozik ez elsősorban. Csinos alakjuk érdekében van egy diétaforma, ez a Atkins diéta. Nehogy ráálljonak. Ennek az a neve, hogy semmi cukrot ne vigyél a szervezetedbe. Ennek ugyanis az a következménye, lehet, hogy csinos alakjuk lesz, de hogy 4 hónap múlva kapnak egy istentelen nagy diabéteszt, és abból az életük végéig nem jönnek ki, ami körülbelül 40 év, tehát minimális. Tehát kell a cukor. De ebbe a cukorban nem a kristálycukor van benne, mindenféle táplálkozással felvett cukorról van szó, tehát nagyon lényeges a vércukorszint egészséges stabilizálása. És ezt legjobban rostokkal, gyümölcs, zöldség, gabona rostokkal tudják elérni. Menjünk tovább. Ugyanúgy a rostok, tehát az antioxidánsok, a megfelelő magnéziumbevitel és a mérsékelt alkoholfogyasztás. Kérem, az 1 deci bor, az jelentősen hozzájárul a diabétesz prevenciójához. Erre fölhívom a figyelmet. Menjünk tovább. Nagyon lényeges a bőrállapot. A bőr öregedése egy nagyon komplex folyamat, nagyon sok tényezőtől függ. Van egy belső öregedés, és van egy külső öregedés, a fény, a dohányzás, környezeti hatások, alkohol. Nagyon lényeges, hogy a bőr egészséges működését antioxidánsokkal biztosítani tudjuk. Ilyen az E-vitamin komplex formában, a zöldtea, a gránátalma, a komplex gyümölcsök. Ezek nagy mértékben hozzájárulnak az egészséges bőrműködéshez. A szembetegségek ugyanaz például, ugye? A szem van legjobban kitéve az oxidatív hatásoknak és a fényhatásoknak. A szem egészséges működéséhez kellenek a karotenoidok, tehát a sárgarépában jelenlévő, a zöldségekben, a brokkoliban, a spenótban jelenlévő karotinszármazékok, de nagyon lényeges, hogy ezek nem, ha megesszük őket, csak akkor jutnak el a szemig és fejtik ki egészséges hatásokat, ha megfelelő növényi olajokkal társulnak, mert ezek segítik a fölszívódásokat. Egyébként az Istennek nem. Még egy dologra fölhívom a figyelmet, mert ez megint kezd divat lenni. A béta-karotin kapszula, ez Magyarországon kapható, de szájon át 1, nem szívódik föl, 2, dohányosoknál nagy mértékben fokozza a tüdőrák rizikóját. A nem dohányosoknál nem, a bagósoknál igen. Tehát inkább a sárgarépa elfogyasztását javaslom egyértelműen, mint ezt. Nagyon fontos a szemegészség szempontjából a szelén, a cink megfelelő bevitele, a zöldtea, a színes bogyós gyümölcsök nagyon sokat segítenek. Menjünk tovább.
Az agyi funkciók. Kérem, mikor Szent Györgyivel beszélgettünk, megkérdeztük tőle, hogy mikor öregszünk meg. Az öreg akkor volt 87 éves, akkor volt a 4. felesége, aki egy 27 éves nő volt, de itt nem érdemes nevetni, mert az öregnek egy fillére se volt. Pénze nem volt soha. Őt egy chicagói vágóhíd finanszírozta az izomkutatásait. Szóval ennél a nőnél azt éreztük, és a mai napig mélyen tiszteljük, hogy mit jelent a szerelem és a szeretet egysége. Az öreget ezt tartotta életbe. És amikor kérdeztük, hogy na mikor öregszünk meg, hát azt mondta, hogy amikor nem tetszenek a csajok, és nem tudjátok az eszeteket használni. Szóval ez a nagyon-nagyon lényeges, az agyhasználat. És ma abban a korban vagyunk, amikor a gyerekeink a számítógép előtt ülve töltik idejüket, ahelyett, hogy az eszüket használnák. Ennek nagyon sok későbbi problémái lehetnek, de az öregedés az mindig kétféle. Van egy fiziológiai öregedés a belső óránk miatt, és van az oxidatív stressz, amit emlegettük. A megfelelő táplálkozási kérdés. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Az emberi agy az egy zsíros, mosogató lé. Hölgyeim, ne sértődjönek meg, de a nőknél 82, a férfiaknál 80% víztartalmú. A női agy egy kicsit vízesebb, de azért mindig nekik van igazuk. Tehát egy a lényeg, hogy ez a zsíros mosogató lé, hogy dolgozik, nem tudjuk. Ma se tudjuk. Itt a víznek döntő szerepe van, erről János majd még fog beszélni, de nagyon lényeges, hogy az agynak a zsírtartalma az első 20 évben nő, majd 80 évig lassul, de 80 év után hirtelen fölgyorsul a zsírtartalom, tehát az agyműködés problémái. Menjünk tovább. Tehát ez azt jelenti, hogy jönnek a korfüggő idegrendszeri elváltozások, Alzheimer-kór, Parkinson-kór, ez jön 60 fölött. Nem tudjuk gyógyítani, de meg tudjuk előzni. Erre gondoljonak. Nagyon lényeges a színes bogyós gyümölcsök fogyasztása, a politelítetlen zsírsavak, tehát az omega-6, omega-3 zsírsavak arány, amiben az előbb beszéltünk, és fölhívom egy anyagra figyelmet, ez a melatonin, ez a biológiai óránk szabályozója, ezt a kis anyagot a megyben találják meg legnagyobb mennyiségben. A színes bogyós gyümölcsök tartalmazzák ezt. Ez az emberi agyban szintetizálódik, de hajnali 1 és 3 óra között van a maximuma. Tehát ha valaki változó műszakban dolgozik, azoknak a körében például a mellrák sokkal valószínűbb, mint a változó műszakban dolgozók. Miért? Mert éjszaka nincs melatonin termelés. Vagy ez például egyetemistáknál nagyon komoly problémát jelent a szklerózis multiplex kialakulásában, ami egy tipikus egyetemista betegség. Buli, éjszaka, nem alszunk, stb. Stb. Tehát oda kell figyelni, a melatonin egy nagyon fontos szabályzó anyag. Nagyon fontos az agyhasználat, a kurkuma például nagymértékben segíti az agyműködésünket, de fölhívom a figyelmet, hogy a kurkuma zsíroldékony. Tehát ha itt szájon át megveszik a boltba kapható kapszulát, nem fog felszívódni, kivágták a pénzüket, csak zsíros, olajos környezetben hasznosul. Menjünk tovább. Nagyon lényeges dolog, hogy egészségtudatosan együnk, igyunk és tegyünk egészségünkért. Ez rendkívül fontos. Az egészségtudat a fejben, hogy mi van. Menjünk tovább. Emlékezzenek, azt mondtam, az egészség ajándék, de tenni kell érte. Akkor mit tegyünk? Kérem, mindenből arányosan, menjünk tovább. Itt van az élet háromszöge. Egyél több biofenolt, növényi anyagot, rostot, mozog, sportolj, légy kiegyensúlyozott, ne dohányoz, igyál bort és ne alkoholt. És még sok mindent be lehet dugni ide a háromszög mögé. De egy a lényeg, a fejben van a lényeg, az egészségtudat. Menjünk tovább. Na és itt van egy másik dolog. Ezt nem régen egy öreg zsidó rabbi mondta nekem, hogy milyen szerencsétek van nektek magyarok, van földetek. De kérem, ez Kálti Márk 1370-ben leírta a krónikájában, hogy akié a föld, a víz, a fű, azé minden. Hát nekünk magyaroknak ezt kell kihasználni, mert még van földünk, víz is van, hála Istennek. A jövőt ezt jelenti nekünk.
a megfelelő gyümölcs, zöldség, gabona, élelmiszertermelés, ezeknek a forgalmazása és az egészségtudat fokozása már gyerekkortól kezdően. Ez a jövő. Menjünk tovább. Nagyon lényeges a Senecával kezdtük, Senecával fejezzük be. Seneca mondja azt, hogy semmiféle szél nem segít azon, aki nem tudja, melyik kikötőbe tart. Tökéletesen igaz. Rejtő Jenő stílusában nem kell ahhoz egy meteorológus, hogy megállapíts, merről fúj a szél, mondja az egyik rejtőhős a regényében, de nagyon lényeges az, a fő cél az, hogy tudományos intelligenciával kiegyensúlyozottan és egészségtudatosan éljünk. Kérem, ha kérdésük van, tegyék föl, kérdezzék meg, ne higgyenek el mindent, amit hallanak, amivel bombázzák önöket. Menjünk tovább. És amikor Szentgyörgyivel arról beszéltünk, hogy te már Nobel-díjas vagy, mindent elértél az életbe, mi az ember célja? Te már mindent elértél. A kisöreg rakta a könyveit, és azt mondta, egy célotok legyen, öregedjetek meg egészséggel. Hát kérem, nem hiszem, hogy ennél jobb Nobel-díjas mondást bárki mondott volna még a Földön. Nincs. Öregedjünk egészséggel, és tudunk tenni ezért a folyamatért. Tehát az odafigyelő táplálkozás, a megfelelő funkcionális élelmiszerek, és remélem, én nagyon bízom, hogy az a folyamat, ami elindult, és innen koordinálódik országunkban, a funkcionális élelmiszereknek a jövőbeli előállítása, forgalmazása, az ezekről való tájékozódás. Ez mind-mind hozzásegít bennünket ehhez a folyamathoz, az egészséges öregedéshez. Más nincs, más cél nem lehet az ember előtt. Még nagyon sok mindenről lehetne beszélni, kell is majd beszélni, remélem folytatni fogjuk. Ha kérdéseik vannak, majd tegyék föl, szívesen most, később is bármikor válaszolunk rá. Én remélem, gondolatokat sikerült ébreszteni, és én nagyon szépen megköszönöm szíves figyelmüket. Köszönöm szépen.